Ez a videó a 2025. július 4-én Szerencsen a 7. tárogatós világtalálkozón elhangzott előadásom YouTube-ra szánt verziója. Fogadjátok szeretettel! Ez a dátum ismerős, ugye? Ezzel a dátummal kiegészülve pedig egy olyan pert indított el, aminek a körülményei tudomásom szerint eddig nem voltak részletesen bemutatva. De miért lehetett ez? Aki kutatott a Szabadalmi Hivatal iratai között, hamar szembesülhetett a ténnyel, hogy az 1956. novemberi, a Magyar Országos Levéltárat ért tűzvészben a Szabadalmi Hivatal 435 iratfolyóméternyi irata égett el, amelyben az elnöki és az általános iratok is szerepeltek 1866 és 1914 között. Mint láthatjuk, Stovasser 2 nappal hamarabb nyújtotta be szabadalmi igényét javított tárogató címen, mint Sunda. Várható volt hát, hogy ez a lépés nem maradt következmények nélkül. Én, mikor tanulókoromban hallottam ezt a történetet, mindig valami titokzatos, megfejthetetlen dolognak volt beállítva. Más tárogatóval kapcsolatos kutatásom közben tulajdonképpen véletlen botlottam bele először egy kis cikkbe, majd ezen elindulva egy kizárólag monogramokat használó részletes, de nem hivatalos iratba. Ez egy nagyszerű forrásanyag, ami betekintést nyújt az ügybe és érdekes részleteket közöl, de még egyszer szeretném egyértelműsíteni, hogy ez a külön melléklet az 1901. évi szabadalmi közlöny 49. számához egy nem hivatalos része a közlönynek és kizárólag monogramokat említ, de minden mást részletesen ismertet. A legjobb tudásom szerint következtettem a monogramok mögött feltételezett személyekre, mégis, mivel az eredeti dokumentum valószínűleg megsemmisült, nem tudtam biztos forrásból leellenőrizni a személyazonosságukat, és előfordulhat, hogy tévedek. Ha bárkinek ezzel kapcsolatban van valamilyen észrevétele, kérem a komment szekcióban jelezze. 1898. december 24-én 18.144/98 számon keresetet nyújtottak be a Szabadalmi Hivatal bírói osztályának. És hogy ki volt a benyújtó? Sunda Vencel József Stovasserék 11.545-ös szabadalmát keresetében és perirataiban kettős jogalapon támadja meg és kéri megsemmisíteni. Az 1895. évi 37. törvénycikk a találmányi szabadalmakról 21-es paragrafusa, miszerint a szabadalom megsemmisítendő és ehhez képest úgy tekintendő, mintha meg sem adatott volna, ha nem a valós feltalálónak vagy jogutódjának adatott. Szerinte Stovasserék az ő találmányát jogtalanul sajátították el, és a szabadalom tárgya a szabadalmazásra alkalmatlan volt. Ő a találmányt már korábban gyárában több példányban elkészítette, az üzletében eladásra kínálta, több példányban el is adta, és annyira ismeretessé vált, hogy a szakértők által használhatóvá lett. Az előadásom idejének végessége és a közérthetőség miatt most nem megyek bele a paragrafusok és pontjaik bugyraiba, remélem nem baj. Szóval 1898. december 24-én Sunda benyújtotta periratát, de ahhoz, hogy jobban eligazodjunk a történetben, ismerjük meg az előzményeket. És ugorjunk vissza 2 évet az időben, 1896. decemberébe. 1896. december 20-án a Magyar Történelmi Társulat felolvasóülést tartott a Magyar Tudományos Akadémia dísztermében. Káldi Gyula felolvasta a 16. és 18. század közötti magyar történeti énekekről szóló értekezését, majd a zajos éjjenzéssel fogadott felolvasás után elkezdődött a koncert, melyen részt vettek a zeneiskola növendékei, tanárai, az opera énekesei és zenészei, köztük Hikis Henrik is, aki a tárogatón olyan tökéletességgel játszott, hogy óriási tapsviharra készteti a hallgatóságot, írta a zenelap. A zenelap szót ejt magáról a hangszerről is. E kitűnő, eredeti magyar hangszer kellemes, mélabús hangja által tűnik ki. Hatása bámulatos a hallgatóra, és sokkal nemesebb és szebb hanggal bír, mint például az oboa vagy az angol kürt. A hangszer természete olyan, hogy a legnagyobb zenekari művek előadásából sem fog hiányozhatni, mert hangszínezete kitűnően illeszkedik a többi fafúvók mellé. De hogy jön ez az egész a perhez? Sunda állítja, hogy ezen a hangversenyen bemutatott hangszert ifjabb Stovasser János Hikis lakásán közelebbről is megnézett, és rövid idő múlva szabadalmazás véget be is jelentette a saját javított tárogatóját. Egy kis emlékeztetőnek itt meg szeretném említeni, hogy a közlemény az elején 2 alkalommal SH-ként hivatkozik Hikisre. A kontextusból derül ki, hogy elírásról lehet szó, mert bizonyítható tény, hogy az előbb bemutatott koncerten Hikis az az operaházi zenekari tag, aki fújta a tárogatót. Illetve az ő lakásán történt a tárogató, ki tudja milyen közelről történt szemrevételezése. Ezért Sunda a tanú kihallgatását kéri, akikkel igazolni kívánja, hogy Stovasserék szabadalmazott tárogatójával lényegében mindenben azonos tárogatót ő már Stovasserék szabadalmi bejelentése előtt készített,
El is adott, és eképpen a nyilvános gyakorlatba vétel útján a bejelentés előtt már annyira ismertté vált, hogy a szakértők által való használhatása lehetséges volt, miért is a megtámadott szabadalom, mivel tárgya a bejelentés idejében már nem volt új, ez alapon megsemmisítendő. Stovaszerék az elleniratban és perirataikban határozottan tagadásba veszik Sunda perbeli állításait, különösen, hogy az általuk szabadalmaztatott tárogatót Sunda hangszereiről jogtalanul másolták volna. Ifjabb Stovaszer beismeri ugyan, hogy a hangverseny után a Pesterlőd napilap közleménye folytán megjelent Hikis lakásán, tudakozódni afelől, hogy azon hírlapi közlemény tartalma való-e. Én nem jöttem rá a cikk szövege alapján, hogy mire gondolhatott, mert az utolsó bekezdés egyetlen mondata szól a tárogatóról. Ellenben a cikk hosszasan mutatja be a megjelent magasrangú urakat, és részletesen beszámol a koncertről. Azonban tagadja azt, hogy azon tárogatót, amelyet akkor Hikis minden fölkérése nélkül meg is fújt, kezébe vette volna, megtekintette volna, enélkül pedig lehetetlen volt azzal úgy megismerkedni, hogy azt elsajátíthatta, és a maga számára szabadalmaztathatta volna. Előadják egyébként, hogy a tárogatónak modern hangszerré való átalakításán már 1893 óta fáradoztak, amiről Káldi Gyula és Erkel Gyula is tanúságot tehetnek. Tagadják, hogy a fönt említett történelmi hangversenyen bemutatott tárogató az övékkel azonos, vagy csak lényegében is azonos volna, mert elmondásuk szerint a Stovaszer hangszerek hangja sokkal erősebb és tisztább, míg szerintük a Sunda hangszereknél, amint Hikis Henrik tanú is igazolhatja, az alsó és a felső hangok még javításra szorulnak. Stovaszerék tagadják továbbá azt, hogy szabadalmazott tárogatójukat azonos módon annak bejelentési napja előtt Sunda előállította volna, ilyet eladott volna, és azt forgalomba hozta volna, és tiltakoznak az ezen körülmény igazolására Sunda által kihallgatni kért tanúk kihallgatása ellen. És hogy miért? Mert Stovaszerék szerint egyrészt mindnyájan Sunda alkalmazottai, így elfogulatlan vallomást nem tehetnek, másrészt pedig a tárogató készítésében nem szakemberek, és ilyen tényről a valóságnak megfelelő tanúvallomást tenni nem képesek. A felek által előadott tények és bizonyítékok mérlegelése előtt a bírói osztály Stovaszerék szabadalmának lényegét találta megállapítandónak. A bírói osztály mérlegelése az alábbi pontok mentén zajlott. Stovaszerék javított tárogató című találmányának célja, mint a leírásban maga jelzi, a tárogatót, mely eddig csak is hívójelek adására volt használható, rendszeres zenedarabok eljátszására alkalmassá tenni. E célt a feltalálók aként vélték megoldani, hogy a tárogató furatának új alakot adtak. A szabadalmi leírás szerint a történelmi tárogató furata cilindrikus volt, tudtommal viszont nem. De nem tudhatom, hogy nekik milyen hangszert takart az eddigi. Szabadalmi igényük első pontja szerint, mint újat, védelem alá kívánták vétetni a tárogató testének kúpos furatát minden közelebbi megjelölés nélkül. A fúvóka megváltoztatása. Duplanát helyett szimplonádas fúvókát használtak. Ők csak annyival foglalták össze, hogy arra új fúvókát tettek. És szabadalmi igényük harmadik pontja szerint védelem alá kívánták helyezni ezt a sajátosan, zsák alakúan kiképzett, belső furattal ellátott fúvókát is. A tárogató teste egy vagy több darabból tehető össze az ismert módokon, írják szabadalmuk leírásában, s vagy a fúvókát látjuk el csappal, vagy a tárogató testét, hogy a két rész közötti összeköttetést létesíthessük. Itt egy furcsaságra hívnám fel a figyelmet. Sem a szabadalmi leírásból, sem a perről szóló anyagból nem világos számomra, hogy pontosan mit akar a sajátosan zsák alakúan kiképzett belső furattal ellátott fúvóka. Mivel én is hangszerkészítő vagyok, és volt alkalmam belelátni a tárogatókészítés és a fúvóka készítés részleteibe, a következőt gondolom. A fúvóka készítés során addig a pontig marad zsák a furat, amíg el nem kezdjük kialakítani a kamrát, itt véleményem szerint a furat elveszti zsákfurat jellegét. Furcsa lenne ezt a készítés során viszonylag kezdeti szakaszra érvényes állapotot levédetni, ugye? A másik értelmezés, amit az ítélethozatal részleteiből próbáltam kikövetkeztetni, hogy valamiért a sajátosan zsák alakúan kiképzett belső furattal ellátott szóösszetétel azt jelentheti, hogy a csap a felső rész tetején található, és nem a fúvókám. Mai hasonlattal élve a szaxofon fúvókához hasonló. De mégis, miért kívánták volna levédetni, mikor, mint mindnyájan láthatjuk, egy szabadalmi illusztráción belül mindkét variáció megjelenik, sőt, a leírásban is egyértelművé válik, hogy mindkét módon lehetséges. Végül pedig testét az eddig ismert elrendezésekkel szemben új elrendezésű lyukakkal és billentyűkkel látták el, melynek pontos helyét azonban közelebbről meg nem jelölték, ezt láthatjuk mi is.
A szabadalmazott találmány lényegét az igénypontok értelmében tevén vizsgálattárgyává úgy találta a szabadalmi hivatal bírói osztálya, hogy hit alatt kihallgatott, nem kifogásolt és teljesen érdektelen tanúkat hallgat ki az ügyben. Elsőnek K. Gyét, azaz Káldi Gyulát, aki az opera igazgatója 1895-től 1900-ig. Ebben a monogramban egészen biztos vagyok. A következő kitalálandó monogrammunk IDAC, aki minden bizonnyal idősebb Ábrányi Kornél lehetett, zeneszerző, zongoraművész, zenetudós, zenepedagógus. Bár C-vel én nem igazán láttam a sajtóban leírva az ő nevét, de emögött a betű kombináció mögött úgy gondolom nem lehet más. Minden Sundához köthető eseményen jelen volt. MG. Ez a monogram feladta a leckét. Úgy próbáltam szűkíteni a lehetséges emberek körét, hogy hasonló körökben szemezgettem, mint ahol a biztos személyek mozogtak. Ilyen volt Gustav Mahler is, természetesen Mahler Gustavként, aki 1888 és 1891 között volt a művészeti igazgatója az operának, Káldihoz hasonlóan. De bizonytalannak éreztem, mert ismerve Mahler pályafutását ebben az időszakban már nem élt Budapesten. Eszembe jutott az elírás, véletlen felcserélés lehetősége, így szóba jöhetett volna még pár személy, de ekkor Sundáék maguk által szerkesztett gyártörténeti könyve adott nekem egy új tippet, aki Madari Gábor lehetett. Budapesti Asztalos Ipartestület elnöke. Több ízben volt képviselőjelölt, a Kereskedelmi és Iparkamara beltagja, és a közügyekben is élénken részt vett. Azt hiszem őt nem kell bemutatni újra. Hikis Henrik, a Magyar Királyi Opera klarinétosa, Nemzeti Zenede klarinéttanára. A másik, kicsit több utánajárást igénylő személy, S.A. monogramú tanú. Sokáig gondoltam, hogy Szuk András oboista lehetett talán, aki a Fáy-féle mozgalom előadó művésze volt, de ebben sem voltam elég biztos. Egyfelől azt gondoltam, ha ő lenne, akkor S.A.-ként hivatkoztak volna rá, bár több variációban írták a nevét. El kellett vetnem ezt az ötletemet, ugyanis Szuk 1889-ben elhunyt. Itt is segítségemre volt Sundáék memoárja, itt találtam egy S.A. monogramú személyt, aki elképzelhető, hogy Sipos Antal volt. Zongoraművész, zeneszerző, Magánzeneakadémia igazgató. A tanúk egybehangzó vallomásaival teljesen beigazolva van az, hogy a fölperes az alperesek szabadalmazott tárogatójával lényegében azonos tárogatót már 1897. évi szeptember 15. napja, vagyis a megtámadott szabadalomnak bejelentése előtt nem csak hogy elkészített, de forgalomba is hozott. Stovaszerék ugyanis maguk sem vették tagadásba, és eképpen elismerték, hogy azon tárogatót, amelyet Hikis a Káldi-féle történelmi hangversenyen nagyszámú közönség jelenlétében megfújt, a Sunda készítménye volt. És a szabadalmi hivatal bírói osztálya megállapította azt, hogy az az alperesek megtámadott 11545-ös számú szabadalmával lényegileg teljesen azonos. Ugyanis a tárogatóteste ennél is kúpos furatú, testén különböző elhelyezésű, részint billentyűk, részint kézzel való befödés által hangot adó lyukak vannak elhelyezve. Éppen úgy, mint a stovaszerék szabadalmi igénypontja védeni kívánja. Végre, bár az azon alkalmazott fúvókának belső furata nincs is zsák alakúan kiképezve, mint a stovaszerék szabadalmi leírás és rajza mutatja, mégis, mivel a fúvóka ezen átalakítása Hikis Henrik, Káldi Gyula és Sipos Antal szakértő tanúk egybehangzó vallomásai szerint mellékes, és az a dolog lényegén semmit sem változtat, mind a két fúvókát klarinét fúvókának kell tekinteni, mert a különbség, hogy stovaszerék által szaxofonszerű fúvókának nevezett fúvóka a tárogató testére rásrófoltatik, a klarinét fúvóka pedig a tárogató testébe besrófoltatik, sem műszaki, sem hangtani tekintetben figyelemre méltó különbséget nem eredményez. Bírói ítélet. Az iratban újra leírtak minden kis részletet, ha jól sejtem, ezt így szokás. A közérthetőség kedvéért én viszont összegzésemet rövidre fognám és leegyszerűsíteném. A bíróság megállapította az újdonság hiányát. A hangversenyen megtekinthető volt a hangszer. Az összes tanú igazolja, hogy Sunda készített, üzletében kiállított és el is adott tárogatót stovaszerék szabadalmi levédetése előtt. A fönt hivatkozott tanúkon kívül még MS és MG. Emlékeznek stovaszerék álláspontjára a tanúk szakmaisága terén? Van egy olyan sejtésem, hogy ez a plusz 2 monogram takarhatja a Sunda alkalmazottakat. Bár kicsit viccesnek tartom az újra előbukkanó MG monogramot. Mivel ez a 2 monogram nem kifejezetten ritka kombináció, és nem találtam Sunda alkalmazottak listáját az adott időintervallumban, az ő személyükre ma nem derül fény. Vissza a bírói ítélethez.
A furat kúposságát levédetni nem lehet, a hangjukak száma és pontos helye nincs feltüntetve, a fúvóka eltérése sem részesül szabadalmi oltalomban. A bíróság nem tartotta megállapíthatónak azt, hogy a szabadalom nem a valós feltalálónak adatott. Igazolt tény, hogy ifjabb Stovasszer Hikis lakásán a hangszert megnézte, mielőtt szabadalmi igényét benyújtotta volna. Káldi és Erkel tanú igazolja, hogy Stovasserék 1893 óta fáradoztak a tárogató modernizálásán. Hikis és vallotta, hogy Stovasserék csak a fúvókában vaciláltak. Erre úgy hivatkozik az irat, hogy tekintettel továbbá arra, hogy HH és vallomása szerint másodrendű alperes náluk aképpen nyilatkozott, ez a többes szám azt sejteti, hogy is ott lakott, ahol Hikis Henrik. Véleményem szerint ő Henrik fia Richard lehetett, aki ekkor körülbelül 16 éves volt. Ifjabb Stovasser a sunda hangszert nem szedte szét, részletesen nem ismerte, így nem lophatta el az ötletet. A Magyar Királyi Szabadalmi Hivatal bírói osztályának 343/901 szám alatt szabadalom megsemmisítési perben hozott ítélete. Sunda keresetének helyt ad, Stovasserék 11545-ös Lajstrom számú javított tárogató című szabadalmát megsemmisíti. Alpereseket arra kötelezi, hogy 470 korona per költséget és a kincstári illetéket fizessék meg.